Következő, megtakarítás, 10%. Ez a későbbi nagyobb kiadásokra vonatkozik. Ez megint ennél a példánál, ha fél millió forintot keresel, akkor 50 000 forint, és ezt is minden hónapban szépen, és nem ezt is, hanem ezt minden hónapban szépen félreteszed, ugye ez az első ilyen. Ezt lehet egy alszámlára tenni, borítékba tenni. Én azt javaslom, hogy valamilyen olyan helyre tedd, ahol azért növekszik az értéke, vehetsz belőle aranyat, vehetsz belőle részvényindexet, vehetsz belőle sok mindent. Nagyon fontos, hogy itt lehet, hogy erre szükséged lesz fél év múlva, egy év múlva, 2-3 év múlva, ezért nagy kockázatot nem érdemes vállalni vele, de közben, tehát mit tudom én, mondjuk kriptóban nem érdemes tenni, vagy egyedi részvényben sem feltétlenül érdemes tenni, de olyan dologba, ami mondjuk nagyon maximum 5%-ot tudsz rajta bukni, de nyerni meg tudsz rajta mondjuk 15-20-30%-ot, olyanban megérheti beletenni, mert minimális kockázatot szerintem érdemes azért vállalni, hogy az infláció felett tartja az értékét, sőt, növekszik ugye az értéke. Mik ezek a későbbi vásárlások? Ez lehet ház, lehet autó, lehet egy utazás, lehet egy házfelújítás, lehet bármilyen olyan nagyobb kiadás, amivel számolsz. De lehet olyan is, amivel nem számolsz. Ez lehet vésztartalék is, például felmondanak neked egy év múlva a munkahelyeden. Akkor mennyire jó az, hogy van egy fél éves vagy egy éves tartalékod, és nem kellene dolgoznod abban a fél év, egy évben. Nyilván ez nem azt jelenti, hogy nem keresel munkát, nem keresed meg a lehetőséget, hogy pótold azt a bevételt, de van arra időd, tered, szabadságot, hogy megfelelő munkát találj. Hitelt arra vegyél fel, amivel még több pénzt tudsz csinálni, és nem arra, hogy kifizesd a számláidat, vagy kifizesd a tévét, vagy bármi ilyesmi, hanem olyat, ami pénzt termel neked. Minimális kockázattal. Ezt is tanítjuk részletesen.